vasúti járművek, vonatok elindítása előtt meg kell győződni a fékberendezések megbízható működéséről, ezért indulás előtt fékpróbát kell tartani. A légfékezéssel közlekedő vonatok, járművek indulás előtti fékpróbái közül először a teljes fékpróbával foglalkozunk. A fékpróbához a fékberendezést elő kell készíteni. Az előkészítés során valamennyi légfékes kocsi fékberendezését be kell iktatni. A fékberendezést nem kell beiktatni olyan kocsik esetében, amelyeket a fék haszna vehetetlen, illetve robbanás veszélyes áru szállítására utaló bárcával láttak el. Az ilyen bárcákkal megjelölt kocsik fékberendezésének kiiktatott helyzetét kell ellenőrizni. Az előkészítő munkálatok közé tartozik továbbá, hogy a járművek, illetve a vonat légfékberendezésének feltöltése előtt a már összeállított szerelvénynél a fővezeték és ahol van a fő légtartály vezeték tömlőit is az első kocsitól az utolsóig össze kell kapcsolni. A tömlők összekapcsolása előtt ellenőrizni kell a bennük lévő gumitömítőgyűrű épségét és elhelyezését. A hiányzó gumitömítőgyűrűt pótolni, a sérültet cserélni kell. A kapcsolófej belsejében talált szennyeződést, idegen anyagot el kell távolítani. Ha ez megtörtént, csak akkor lehet a két szomszédos kocsi tömlőit összekapcsolni. Ezt a műveletet a vonat minden járművénél el kell végezni. Abban az esetben, ha a fővezeték a két szomszédos kocsin két-két tömlő kapcsolatban végződik, akkor ezek közül a legrövidebb távolságot áthidaló tömlőpárt kell összekapcsolni. A tömlők összekapcsolása után a járművek végelzáró váltóit egyszerre ütközésig ki kell nyitni. A nem használt tömlőkapcsolatokat a kocsik tömlőtartóira kell felakasztani. Lógó féktömlőt még átmenetileg sem szabad megtűrni. A vonatok fékpróbájának előkészítése során ellenőrizni kell a raksúlyváltók és a vonat nem váltók állását. A járművek mechanikus fékberendezésének ellenőrzése során meg kell figyelni a kézifékes vagy rögzítőfékes kocsik oldott állapotát, a rudazat állítók oldott helyzetét, a fékhenger dugattyúk alaphelyzetét, a fékrudazat oldott állapotbeli feszülésmentességét, a féktuskó kerékkapcsolat oldott állapotát és a féktuskók meglétét, illetve azt, hogy azok mennyire kopottak. Ha az ellenőrzés során a féket vizsgáló dolgozó hiányt, sérülést tár fel, akkor köteles ezeket megszüntetni, vagy a hiba kijavítása érdekében intézkedni. Ha a hibákat bármely okból a helyszínen nem lehet elhárítani, akkor a kocsi fékberendezését ki kell iktatni. És azt a fék haszna vehetetlen bárcával kell ellátni. Ha a vizsgálat során el nem hárítható üzemveszélyes hibát észlelnek, a járművet a vonattal nem szabad továbbítani. Az előkészítés során a menetirány szerinti utolsó kocsi hátsó végelzáró váltóinak zárt állásáról is meg kell győződni.
Ha a fékpróbához a fékberendezést megfelelően előkészítettük és ellenőriztük, akkor lehet a vontatójármű és az első kocsi közötti tömlőket is összekapcsolni. Nézzük meg, hogyan kell ezt végrehajtani. Először a fékező szelep fogantyúját menetállásba kell helyezni. Majd a tömlőfejet erősen megfogva, a vontatójármű végelzáró váltóját rövid időre ki kell nyitni. A kifúvatás után lehet csak a mozdony tömlőjét a kocsi tömlőjével összekapcsolni. A végelzáró váltók egyszerre ütközésig történő kinyitásával megkezdődik a szerelvény fő vezetékének feltöltése. Feltöltés közben a fékező szelep fogantyúját töltő oldóállásban tartva a D12 és D15 típusú fékező szelepeknél a nyomásigazítót is működtetni kell. D2 és D5 típusok esetén a nyomásigazítót csak szakaszosan szabad kezelni. A feltöltés akkor tekinthető befejezetnek, ha a fő légtartályban a megengedett legnagyobb üzemi nyomás van, a légsűrítő már szakaszosan üzemel, és túlnyomás nélküli időlégtartály mellett a fővezetékben 5 bar nyomás állandósul. Áramlásjelzős mozdonyoknál ez a szerkezet ilyenkor már nem jelezhet. A fékberendezés feltöltése során a vonat mellett végighaladva ellenőrizni kell a tömlők szabályos összekapcsolását. Az esetleges hallható kifúvásokat meg kell szüntetni. Az utolsó kocsi hátsó végelzáró váltóját rövid időre ki kell nyitni, és meg kell figyelni a levegő kifúvását. Ez akkor tekinthető megfelelőnek, ha a kiáramlás erős és folyamatos. Ha olyan vonatnál tartunk teljes fékpróbát, amelynél a főlégtartály vezetéket is össze kell kapcsolni, akkor ezt a vezetéket is a mozdony főlégtartály nyomására kell feltölteni. Így az ingavonati szerelvényeknél, a motorvonatoknál, a pneumatikus ajtóműködtetésű kocsiknál, a mágneses símfékes kocsiknál és az önürítős, dozátoros szerelvényeknél az ürítési munka megkezdése előtt közvetlenül. Valamennyi vonatnál a tömörségvizsgálat idejére a mozdonyvezető az önműködő fék használatban levő fékező szelepével a fővezeték és főlégtartály közötti kapcsolatot megszakítja. A fővezeték tér nyomása a légveszteségmérés kezdetén a fékező szelep menetállásához tartozó értékben névlegesen 5 bar legyen. A légveszteség mérésének időtartama 1 perc. 1 perc elteltével a nyomáscsökkenés mértéke a fővezeték nyomásmérőjéről leolvasható. A mi esetünkben ennél a rövid tehervonatnál a megengedett legnagyobb nyomáscsökkenés 0,6 bar lehet. Azoknál a vonatoknál, ahol a főlégtartály vezetéket is fel kell tölteni, ott a fővezeték tömörség vizsgálatával egy időben kell elvégezni a vonat főlégtartály vezetékének tömörség vizsgálatát is. Amikor a vontatójármű főlégtartályában a nyomás elérte a legnagyobb üzemi nyomást, a fékező szelepet utántáplálást megszakító állásba kell helyezni. Majd meg kell mérni,
hogy egy perc elteltével mekkora a főlégtartályban a nyomáscsökkenés. Ez valamennyi személyszállító vonatnál legfeljebb 5 bár, tehervonatoknál 1 bár lehet. A tömörségvizsgálat után a fővezetéket névlegesen 5 bár nyomásra kell feltölteni. A fékvizsgálatot végző dolgozó befékezni jelzésére vagy szóbeli utasítására a járművezető a fővezeték nyomását csökkenti, így a fékek működésbe lépnek. Amikor a mozdonyvezető a szerelvényt befékezte, a féket vizsgáló dolgozó megkezdi a vonat befékezettségének vizsgálatát. A vizsgálat kiterjed a légfékhez tartozó összes berendezésre. Meggyőződik arról is, hogy valamennyi vizsgálandó jármű kerekeihez a féktuskók szorosan hozzásimulnak-e. A vizsgálat akkor tekinthető sikeresnek, ha a tuskóra mért kalapácsütés hatására a féktuskó nem mozdul meg, és érces, egybecsengő hangot ad. A tárcsafékkel ellátott járműveknél befékezettség esetén a fék kijelző ablakában vörös színű tábla jelenik meg. A tuskós fékberendezésű járműveknél befékezett állapotban a fékhenger dugattyú löketet is figyelni kell. A vonatban olyan kocsi beiktatott fékberendezéssel nem közlekedhet, amelynek fékhenger dugattyú lökete elérte a legnagyobb értéket, ugyanakkor féktuskói nem szorulnak a kerekekre. A nem fékező, valamint a rendellenesen működő fékberendezésű járművek pályaszámát a fékpróba bárcára fel kell jegyezni, a nem fékező járműveket a fékezésből ki kell iktatni, és a sűrített levegőt a kormányszelephez csatlakozó tartályból el kell távolítani. A fékezetlenség okát meg kell állapítani. Ha a hibát rövid időn belül nem lehet elhárítani, a járműre a fék hasznavehetetlen bárcát kell ragasztani. Ha a fékezetlenség több egymást követő járműnél jelentkezik, akkor azt is ellenőrizni kell, hogy a hibák között nincs-e okozati összefüggés, például fővezetékdugulás. Sikeres befékezési vizsgálat után a féket feloldani jelzést kell adni. Mint említettük, a sikeres befékezési vizsgálat után a féket feloldani jelzést kell adni. Az oldást gyors fék állással kell megkezdeni, majd menetállással kell folytatni. A féket vizsgáló dolgozónak addig kell várnia, amíg a mellette lévő jármű légfékje feloldott. Az oldást követően a várakozási idő személyszállító vonatoknál 30-40 másodperc, tehervonatoknál ez akár 5 perc is lehet. Ezután meg kell kezdeni a feloldott fékrendszer vizsgálatát. A vizsgálat akkor tekinthető sikeresnek, ha a féktuskók láthatóan eltávolodtak a kerék futó felületétől, vagy ha a kalapácsütésre könnyen megmozdulnak. Tárcsás féknél oldás után a fék kijelző berendezés légfékes ablakában zöld színű tábla látható. Ha az oldás vizsgálat során rendellenesség tapasztalható, a hibát meg kell keresni. Ha a dugattyú fékező helyzetében maradt, a kormányszelepnél kényszer oldást kell alkalmazni. Ha a vonatban akár egyetlen járműnél is kényszer oldást végeztek, akkor a teljes fékpróba működést vizsgáló részét meg kell ismételni. Amennyiben az ismételt fékpróba során valamely kocsi fékberendezése továbbra sem volt fel, akkor a járművet a fékezésből ki kell iktatni, és a sűrített levegőt a kormányszelephez csatlakozó légtartályból el kell távolítani. Az ilyen kocsira is fék hasznavehetetlen bárcát kell ragasztani.
A kocsi pályaszámát a fékpróbabárcán nem fékező járműként kell feltüntetni. Ha fékpróba közben légféket kellett kiiktatni, akkor a kiiktatott járművek pályaszámát a bárcát kitöltő dolgozó személyesen köteles közölni a vonatot felvevő személlyel. A mindenkori vonatfelvevő a kiiktatott kocsik figyelembevételével újból megállapítja a vonat megfékezettségét. Ezek után a féket vizsgáló dolgozó átadja a mozdonyvezetőnek a teljes fékpróbát igazoló bárcát, aki mindkét példányra rávezeti a mért tömörségi értéket, és aláírja, majd a tő példányt a vizsgáló dolgozónak visszaadja. Talán még annyit, és ez már nem csak az eddig látottakra, hanem a fékpróbák többi típusára is érvényes. Egy-egy fékpróbát legalább két személynek kell végezni. Az egyik a vonat fékberendezéseit vizsgálja, a másik a vontató jármű fékjét kezeli. Megjegyezzük, hogy a vonatok fékberendezését csak a fékpróbák szabályaira kiképzett és megtartására kijelölt dolgozók vizsgálhatják. Ezek a kocsivizsgálók, a féklakatosok, a második vontatási dolgozók, vonatvezetők, vezető jegyvizsgálók, fékpróba megtartására kijelölt, kiképzett állomási dolgozók. A vonatok fékpróbáinak többi típusaival filmünk második részében foglalkozunk.